Prédikátor, Káló igazi szerző. A művészek kincse, mint Da Vinci a festő. Nem vagyok gizda, kevés az ellenségem. A mikrofon a barátom, így indulunk bevetésre. Nálam nem folyik a csipasz, és nincs rajtam Prada. Szegény cigány gyerek vagyok, szia reppelem a szádat. Hárman érjük el, amit már csak 300-al. 8. kerület, veszélyesebb, mint Spárta. Rettetettem meg a ratatata. Technika, de még a taktika, ebben nincsen hiba. Nekem te ne magyaráz. Ha bekatanok, elkatanok, nincsen szabály. Mario Kretz, jó magam Káló Pound. A mai generációt rappelni tanítom. 90-es év, Force 90-es évek. Ígyunk testvéreim a régi idők emlékére. Emlékszem rá, amikor gyerekek voltunk, a te szöveget csortunk bátyám. Emlékszem rá, a vér nem válik vízé, büszke vagyok öcskös rád. emlékszem rá, mindig az volt a vágyam, hogy egy színpadon álljunk bátyám. Emlékszem rá, mikor az első dalaidat írtad, már akkor is engem hívtál. Nagy volt a nyomás rajtam, mindazoknak láttál, hogy mennyire dzsanista. Nekem a két bátyám, van olyan, aki a fejem fölött törne pálcát. Rajta itt a mikrofon, próbálkozzatok drágám, hogy jobbak legyetek, nálunk arra az esély. Hidd el, hogy nagyon csekély, a tudásod az kevés. Inkább ma szólok, hogy ne legyen meglepetés. Nem vagyunk pletisek, mindenki tegye fel a kezét. Mert roncsolok, rombolok, minden lépésem megfontolom. Belekortyolok, tombolok, az érzéseimet el nem folytatom. Folytatom a rappem, nem hagyhatom abba. Én olyan fajta vagyok, aki fejjel megy a falnak. Elszakadt a fék, mindkét lábam a gázon. Kuss, amikor én rappelek, cipzár a szájon. De most kijátszom, én az aduászom. Én nem szerepet játszok, szúrok, mint a gladiátor.